A múzeumban találkoztak a Marosvidék és a Magyar-Francia Baráti Társaság tagjai. Az esten verseket, dalokat adtak elő magyar és francia nyelven, illetve bemutatták a Marosvidék folyóirat legújabb példányát. A szombati összejövetel apropóját két különböző évforduló adta. A Marosvidék Baráti Társaság ebben az évben lesz 15 éves, a Hódmezővásárhelyi Magyar-Francia Baráti Társaság pedig 20 éves lesz ebben az évben, és vannak közös tagjaink, akik nálunk is tagok, illetve Hódmezővásárhelyen is tag, én is részt vettem már rendezvényeinken, és tavaly 2014-ben, májusban mi is bemutatkoztunk a önkormányzat nagyon szép dísztermében, bemutattuk a folyóiratunkat és egyáltalán a civil szervezetnek a munkáját. A két társaság kapcsolata a Makkui-Pulicki házaspár révén kezdődött. A vásárhelyiek célja testvérvárosukban, Valorisban a magyar, itthon pedig a francia kultúra népszerűsítése. Az elmúlt 20 év során volt, meghívott vendégeink is, voltak művészek is. Egyébként egyrészt rendezzük az országos, immár országos, francia nyelvű versmondó versenyünket, és az ismert meg Franciaországot vetélkedő, ami országismereti vetélkedő. Tulajdonképpen kedvet szeretnénk csinálni a nyelv által a kultúra megismeréséhez. Az esten részt vett Éric Blin, tiszteletbeli francia konzul, aki már 18 éve él Szegeden. Országunkba a jelenlegi feleségével érkezett, akivel még kint ismerkedett meg. Makón már többször is járt. Itt volt a gimnáziumban egy oktató, egy francia oktató, és kért tőlem, hogy jöjjenek tartani egy kis tevékenység, francia nyelvű tevékenység, hogy akkor a gyerekek éreznek is, hogy akkor mennyire haszna van a francia nyelvtudás. Utána jöttem is párszor, mert van itt is franciák, akik élnek, és akkor volt szükségem rám. Éric Blin tudomása szerint a Dél-Alföldön közel 100 francia nemzetiségű él, a létszámot gyarapítja még az Erasmus program keretében érkező 40 tanuló. A tiszteletbeli konzullal készült hosszabb beszélgetésünket keddi fókuszunk után láthatják.